Megyei Diáksportnap, Hunszövetségi Pályázat, Tehetségbarát Önkormányzat. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2019. november 1-én 18 óra 5 perckor. Ötödik alkalommal került megrendezésre a sportcsarnokban a Megyei Diáksportnap, amelyen általános iskolás és középiskolás fiatalok versenyeztek kosárlabda, röplabda és labdarúgás sportágakban. A karcagi, tószegi, fegyverneki, turkevei és szolnoki általános és középiskolás fiú és lánycsapatok vettek részt a karcagi városi sportcsarnokban a Megyei Diáksportnapon, melyet a karcagi városi és megyei önkormányzat a Központ Ifjúsági Egyesülettel szervezett meg immár ötödik alkalommal. Immáron sokadik éve kerül megrendezésre itt a városi sportcsarnokban a diák, a Karcag Városi Diák Önkormányzat, illetve a Megyei Diák Önkormányzat szervezésében az a sportnap, amely a megye fiataljait próbálja összehozni egy sportrendezvényre, természetesen a sportot a körülmények között elsősorban a barátságra építve. Amikor Karcagváros önkormányzata úgy döntött, hogy egy pályázati lehetőségből megragadva az alkalmat, felállítja a Városi Diák Önkormányzatot, segíti a munkájukat, segíti azokat az elképzeléseket, amelyek a fiatalok önmaguk szeretnének megszervezni, akkor jött az az ötlet, hogy kerüljön megszervezésre egy ilyen sportrendezvény. Ez a rendezvény nőtte ki magát, ugye a mögötte álló szervezetek, a Központi Ifjúsági Egyesület, illetve a Megyei Diák Önkormányzat közös szervezésébe került utána ez a rendezvény, és immáron, ahogy mondtam is, ötödik alkalommal itt a városi sportcsarnokban. Először a középiskolásoknak, idén már az általános iskolásoknak, először csak labdarúgásban, aztán kosárlabdában, idén már a röplabda sportágban is megszervezésre kerülnek a versenyek. Hogy biztos vagyok abban, hogy az előző évekhez hasonlóan sikeresek lesznek a karcagiak. És hát még egy nagyon fontos dolog, hiszen nem csak a sport az, ami itt a sportcsarnokban megrendezésre kerül, hanem különböző kiegészítő lehetőségek várják a fiatalokat, pályaválasztási tanácsadás, a Magyar Honvédség kitelepült különböző bemutatókkal, illetve olyan teszteket, totókat tölthetnek ki, amelyek egy kicsit az érdeklődési körüknek megfelelő. És hát természetesen azért a fizikai megerőltetés után azért egy közös szendvicset, üdítőt is el lehet fogyasztani, lehet beszélgetni. Tehát azt gondolom, hogy minden adott ahhoz, hogy jól érezzék magukat a fiatalok, és egy kellemes napot töltsenek Karcagon. A versenyt Szepesi Tibor, a Dériné Kulturális Központ igazgatója, a Karcagi Sportegyesület ügyvezetője nyitotta meg. A diák olimpiai versenyek még nem kezdődtek el, ugye az iskola kezdéssel elindul maga a diák sport mozgalom is. Elkezdenek edzeni, felkészülni az iskolák azokra a megmérettetésekre, amelyek majd decemberben, illetve januárban kezdődnek egy picit sűrűbben. Tehát tökéletes alkalom egy kicsit felmérni a lehetőségeket, kipróbálni minden játékos, tényleg olyan körülmények között, amely hasonlít a versenyhez, de mégsem igazából arról szól, hogy milyen eredménnyel végeznek a legvégén. Mint elhangzott, a két nap alatt kosár, labdarúgás, röplabda sportágokban mérkőztek meg a csapatok. A verseny célja a sporton keresztül összehozni a fiatalokat. A Kunszövetség elnöksége pályázatot hirdetett általános és középiskolás diákok számára az 1279-ben 740 évvel ezelőtt a Tétényi Országgyűlésen elfogadott KUN törvényekre emlékezve. A pályázat célja a KUN-ság betelepítése utáni élet, a KUN népesség történetében alapvető jelentőségű törvények megismerése és azok tovább élésének bemutatása a mai KUN-sági diákok szemével. A beérkezett munkákat mindkét csoportban szakmai zsűri értékelte, és a díjátadásra a karcagi traktoros versenyen került sor, ahol F. Kovács Sándor, térségünk és városunk országgyűlési képviselője, a KUN-szövetség elnöke köszöntötte a pályázókat és felkészítő tanáraikat és a segítő szülőket. A KUN-szövetség ilyenkor, amikor a lovasnap és a traktoros ügyességi verseny van, mindig összehívjuk a KUN-szövetség tagjait. Ilyenkor természetesen egy jó birka
ebédre, és ilyenkor hirdetjük azokat a pályázatokat, amiket meghirdettünk, azoknak a díjátadása, az eredmény hirdetése ilyenkor zajlik. És én azt gondolom, hogy a hagyományt úgy lehet jól őrizni, ha fiatalokat bevonjuk. A fiatalokat bevonjuk, hogy mozgassa meg a fantáziájukat, rajzoljanak az ő technikájukkal, gondolkozzanak azon, hogy milyenek lehettek a kunőseink, és az eszéíró pályázat pedig az, hogy olyan történetek jöjjenek elő, ami akár 100-200 év múlva fennmarad, aki megmozgatja az irodalmi vénával rendelkező embereket, hogy ők is adják közre azokat a gondolatokat, amik bennük megfogalmazódik, és így azt a hagyományt, azt a kun, nagykun és redemptus hagyományt tudjuk őrizni, amelyik őseink, elődeink ránk hagytak. Az eredményeket Pandúr Zoltánné, a Kun Szövetség tagja ismertette. 39 kiskunsági és nagykunsági általános iskolás rajzolt különböző technikákkal. A téma a 13.-14. századi beilleszkedő kunok életmódjának, viselkedésének bemutatása volt. 240 évvel ezelőtt a Tétény országgyűlésben elfogadott kun törvényekre emlékezve írta ki az Egyesület elnöksége a pályázatot a kis- és nagykunsági települések általános és középiskolásai részére. Az általános iskolások részére a 13-14. Században beilleszkedő kunok életmódjának, viseletének bemutatására, ez volt a téma a rajzpályázatoknál, a középiskolások részére pedig esszépályázatot írtunk ki, szintén a kunok beilleszkedése a Magyar Királyság társadalmába az 1279. évi törvények alapján. Mindkét pályázatra szép számban érkeztek pályázatok, a rajzpályázatok kiemelkedő számmal, pontosan 39 rajzpályázat érkezett. Pontosan emiatt döntött úgy az értékelő bizottság, hogy alsós, illetve felső tagozatos díjakat fogunk átadni, tehát a korosztálynak a nagyságbeli vagy korbeli különbsége véget így találtuk igazságosnak. 5 középiskolás próbálkozott meg az eszéírás Csöppet sem könnyű műfajával, melynek témája a kunok beilleszkedése a Magyar Királyság társadalmába az 1279-es évi törvények alapján. Karcagváros önkormányzata átvehette a Tehetségbarát önkormányzat díjat, amely méltó elismerése a város és a térségben működő tehetséggondozás iránt elkötelezett intézmények együttműködésének. A díjról és a támogatott programokról sajtótájékoztatót tartottak. Mi is azon munkálkodunk, hogy a lehető legjobb körülményeket teremtsük meg mind a nevelés, mind az oktatás területén. Sok példát lehetne itt is mondani, gyakorlatilag az összes óvodánk valamilyen felújításon ment keresztül, volt jó néhány, amelyik részleges volt, jó néhány, ami teljes felújítást kapott, tehát olyan körülményeket próbálunk biztosítani az oda járó gyermekek és az ott dolgozók számára, ami 21. századi mintát mutathat, és ugyanez jellemző természetesen az oktatási intézményeinkre is. Emellett számtalan olyan példát lehet felsorolni, ami tovább segíti a diákokat, legyen az általános iskolás, középiskolás vagy felsőoktatásban tanulók. Burza Hungarikát tudnám kiemelni elsőként. 2000-től kezdődően minden évben részt veszünk ebben a támogatási rendszerben. Több millió forinttal segítve a Karcagról felsőoktatásban tanuló diákokat. De még ezt megelőzően is már az 1900-as évek közepétől kezdődően a szociálisan rászoruló, de tehetséges diákoknak a Karcagváros önkormányzata egy külön ösztöndíj rendszert alapított, és azt is folyamatosan fenntartjuk azóta is, tehát azon munkálkodunk, dolgozunk, hogy mind a óvodákban, iskolákban nevelendő, oktatandó gyermekek, mind a pedagógusok, legyen az óvodapedagógus, vagy általános iskola, illetve középiskolás pedagógus olyan körülmények között teljesse a tevékenységét, végezhesse munkáját, ami segíti azokat, akik valamilyen tehetséggel meg vannak áldva.
Dr. Illés Boglárka az EMMI család és ifjúságügyért felelős államtitkárság, ifjúságpolitikáért és esélyteremtésért felelős helyettes államtitkárság helyettes államtitkára elmondta, a tehetségbarát önkormányzat díj létrehozásának az volt a célja, hogy elismerésben részesüljenek azon helyi önkormányzatok, amelyek alapfeladatukon túl aktív tevékenységükkel folyamatosan segítik a tehetséges fiatalok felkutatását, támogatását és példamutató együttműködést folytatnak a tehetséggondozó szervezetekkel. Nagyon sokan azt mondják, hogy a jövő ígérete a jelen tehetségeiben rejlik. Ebben is hiszünk, mint ahogy abban is, hogy a fiatalok akkor tudnak a jövőben a nemzettartó pilléreivé válni, hogyha a jelenben minden olyan támogatást megkapnak, amely elősegíti azt, hogy az ő tehetségterületüket beazonosítsuk, majd folyamatosan támogassuk, és a társadalmi hasznosulását is elősegítsük. Ezt felismerve alkotta meg az Országgyűlés a Nemzeti Tehetségprogramot, amely egy 20 éves stratégia, és ezen kereteken belül nyílik, vagy nyílt arra lehetőségünk, hogy a tehetséggondozást a lehető legszélesebb körben tudjuk megvalósítani. Amikor a program indult, akkor is már több ezer fiatalnak tudtunk a Nemzeti Tehetségprogramon keresztül segíteni, de most már elmondhatjuk, hogy évente 300-350 ezer fiatalnak tudunk közvetett vagy közvetlen módon keresztül támogatásban biztosítani és támogatást nyújtani. A közvetett támogatás az azt jelenti, vagy azt akarja, hogy pályázatokat írunk ki, és a pályázatokon keresztül óvodák, iskolák, intézmények, civil szervezetek tudnak támogatási kérelmet benyújtani. A közvetlen támogatás pedig a Nemzet Fiatal Tehetségeiért ösztöndíj, amelyre 2015 óta van lehetőség, és akár 1 millió forinttal is tudjuk támogatni a tehetséges fiatalokat. A sajtótájékoztatón a szakember felhívta a figyelmet arra, hogy ha a tehetségek ki tudják bontakoztatni képességeiket, akkor jelentős eredményeket tudnak elérni. Ezért fontos, hogy minden támogatást megkapjanak a tehetségek a kormányzat részéről. Nagyon fontos, hogy a program szintén amikor indult, akkor kevesebb, mint 500 millió forint állt a rendelkezésünkre. Most már több, mint 6-szorosára bővült az a forrás, az a keret, amellyel támogatni tudjuk a tehetséges fiatalokat. 2019-ben már több, mint 3,3 milliárd forinttal tudjuk támogatásba részesíteni a fiatalokat, de ez nem csak a mi érdemünk, vagy nem elsődlegesen a mi érdemünk, hanem sokkal inkább az adófizető állampolgároknak az érdeme, hiszen a forrás alapját, vagy a forrás, teljes forrásnak a felét az adófizető állampolgárok 1%-os felajánlással jelentik. Éppen ezért nagyon fontos, hogy amikor a NAV közzé tette idén szeptemberben az 1%-os felajánlásoknak a mértékét, akkor láttuk, hogy a tavalyihoz képest idén nagyobb mértékben ajánlották fel az adófizető állampolgárok az 1%-os felajánlásaikat a Nemzeti Tehetségprogram javára. Ez is azt igazolja, hogy a magyar állampolgárok, a magyar adófizető állampolgárok azt látják és úgy érzik, hogy a tehetséggondozásban van a kulcs, és a Nemzeti Tehetségprogramon keresztül megfelelően tudjuk támogatásba részesíteni a fiatalokat. Emellett civil szervezetek, önkormányzatok is segítik a tehetséggondozást, és közülük a példamutató munkát végzőket minisztérium is elismeri. Idén is díjazták azokat az önkormányzatokat, amelyek kiemelkedő munkát végeznek a tehetséggondozásban. Így kapta meg Karcag további 5 másik önkormányzattal ezt a rangos elismerést, és egy pedagógus pedig élet műdíjat, ugyanezért közölte a szakember. Az egyik ilyen tehetségpont a karcagi önkormányzat fenntartásában működő Madarász Imre Egyesített Óvoda, amely akkreditált kiváló tehetségpont. Az itt folyó több tucat tehetséggondozó műhely munkájáról és a Karcag és térsége tehetségsegítő tanács tevékenységéről Gulyás Ferencné intézményvezető adott tájékoztatást. Mint elhangzott, az óvodapedagógusok a jó gyakorlatokat tovább képzéseken is átadják. Azt gondoljuk, hogy valamennyi 5-7 éves kisgyermek tehetséges valamiben, éppen ezért működik Karcagváros óvodai intézményében a Madarász Imre Egyesített Óvoda kiváló akkreditált tehetségpontban jelenleg 29 tehetséggondozó műhely 7 tehetségterületen. Az óvodapedagógusok pszichológus támogatásával beazonosítják azt a tehetségterületet, amelybe természetes a szülők véleményét is kérjük és igényeljük, hiszen így közösen három szerepben lévő, a gyermekeket körülvevő felnőttek tudják igazándiból a közös véleményükkel beazonosítani azt a területet, amelyben már látható, hogy mely területen mutatnak kiemelkedő érdeklődést a gyermekek.
A tehetséggondozó műhelyeket olyan pedagógusok vezetik, akik maguk is valamilyen területen, az adott területen tehetségesek, kiemelkedő az érdeklődésük, nyitottak a tehetséggondozás iránt, és megtalálják azokat a lehetőségeket, ahol a gyermekeket egy picikét a napi fejlesztéseken túl a tehetségük kibontakoztatása irányába tudják terelni. Ezek a műhelyek 30 órás tehetséggondozó műhelyekben valósulnak meg, amelyeknek a működtetéséhez Karcagváros önkormányzata fenntartóként nagyon komoly támogatást nyújt. Emellett a Nemzeti Tehetségprogram pályázatait folyamatosan figyelemmel kísérjük, folyamatosan pályázunk, és abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy nyertes pályázatainkat meg is tudjuk valósítani. A Tehetséghidak program keretében háromszor volt kihelyezett csoportos képzés az intézményben, ahol a tehetséggondozás projektrendszerű szervezésének módszertanával, a kreativitás fejlesztésével és a drámapedagógiai alkalmazás lehetőségével ismerkedtek meg az óvodapedagógusok. Hiszen a Karcag és térsége tehetségsegítő tanács kiemelt feladata a tehetséggondozó pedagógusok együttműködésének támogatása. A Tehetségbarát önkormányzat díjjal járó 1,5 millió forint a tehetséggondozó műhelyekbe járó gyermekek táboroztatására fordították. A tehetségterületenként valamennyi óvodából az 5-7 éves 200 gyermek vett részt egyhetes táborban. Itt volt környezetvédelem, úszásoktatás, zenei élmény és kézműveskedés, és népi hagyományápolás, néptánc is. Az új tanévben is több tucat tehetségműhely kezdte meg működését a tehetséggondozás érdekében. A Bonis Bona életmű díjat kapott Lévainé Kovács Róza matematikus fizika szakos általános iskolai tanár, mesterpedagógus, a Kovács Mihály Általános Iskola tagintézmény pedagógusa, intézményvezető helyettese, aki 10 éve alapította meg és működteti a Kovács Tehetségpontot, amely 2 alkalommal nyerte el az akkreditált kiváló tehetségpont címet. Újabban nagyobb hangsúlyt a fizika oktatására, természettudományos szemléletformálásra fordítom. A fizika körrel megpróbáljuk a gyerekekhez közel vinni, tehát az iskolatársak, a fizika tudományát közel vinni. Az iskolatársaknak tartunk kísérleti bemutatókat, de már az óvodásoknak is, nem egy alkalommal, és ezek mind-mind olyan kellemes élmények, amik a gyerekeket is, a fizika kör tagjait is motiválják arra, hogy készüljünk újabb és újabb bemutatókra. De például nyugdíjasoknak is tartottunk már hasonlót. Fontosnak tartom a példamutatást. Többek között jó magam is sportolok még, és a gyerekeknek is tájékozódási futóversenyeket szervezek, ahol az ilyen irányú érdeklődésű gyerekek is megtalálhatják a sikerélményüket. A fizika próbaversenyen 15 év alatt 16 ezernél is több tanulónak biztosított ingyenes megmérettetési lehetőségeket. Jelenleg a Fizika Plusz országos versenyszervezője és főszervezője az Öveges József Kárpát-medencei fizika versenynek. Kedves nézőink! Napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon. Kellemes hétvégét, viszontlátásra!